Hát itt vagyunk az újonnan szerzett vulkánnal, és nekiálltam dolgozni rajta, mert hogy, mert hogy van vele meló. Igaziból ugye olyan motor kellett, amivel nem kell foglalkozni, mert olyan, amivel foglalkozni kell, olyan már van, hogyha nem követted a GPZ-nek a soha be nem fejeződött történetét, akkor nézd meg a korábbi epizódokat. Van egy GPZ 550, ami teljesen szét lett szedve, tehát nem volt olyan csavar, ami ne lett volna a kezembe, és már a vége felé közeledik, de rajtam volt a nyomás, hogy itt jön a nyár. Hát nyár úgy képzelt, hogy 15 fok van, június közepén. Hát jön a nyár, és nincs motor, meg minden, és elkezdtem vele kapkodni. És rájöttem, hogy ez nem lesz jó, mert feszültség alatt nem tudok dolgozni, úgyhogy a Robint elcseréltem egy működő motorbiciklire, és ezáltal ez a dolog megoldódott. De azért ezzel is foglalkozni kell egy keveset. Alig tudtam vele hazajönni, mert olyan beton volt a kuplunk, hogy jó, menet közben lehet váltani kuplung nélkül, sőt általában kuplung nélkül váltok menet közben, de mikor meg kell állni vagy ilyesmi, már előre féltem, hogy ne kelljen. De aztán ezeket meg kell csinálnom, nincs index, a visszapillantó gagyi, és ilyen apróságok vannak, hogy használni lehessen. Úgyhogy na, álljunk neki. Az első dolog, amit azonnal meg kell csinálnom, miatt egy métert megyek, az a kuplung. Tehát ez beton. Azért elég kajak vagyok, de ez kétkezes. Már alig vártam, hogy hazérjek, mert egyszerűen nem lehet kuplungolni. Egyáltalán. Úgyhogy a következő ennek a módja. Ki kell innen szabadítanunk a kuplung bovdánt. Most azt mondta a csávó, hogy vadonatúj a bovden. Hát annál rosszabb, mert valószínűleg semmi kenést nem kapott. Tehát ezt ki kell lazítani. Itt betekerünk, hogy fellazuljon itt a bovden. Ugye ezeket a réseket egy vonalba kell tenni, és akkor szabaddá válik a bovden vége. És íme ez teljesen száraz. Fogsz egy zacskót, aminek levágod a sarkát, és így ráhúzod. Egy gumival ezt megfogatod, vagy lehet akár ilyen húzószalaggal, és kifordítod. Na, egy kézzel ezt nem olyan könnyű. És akkor ezt fel kell önteni olajjal, így valahogy így ezt így fixálni, és hagyni, hogy a gravitáció elvégezze a feladatot. Mikor azt látom, hogy itt megjelent az olaj, akkor tudom, hogy jó nyomon vagyok, és jól működik a dolog. Ez még hadd folyjon le egészen odáig a végéig. És látom, van egy ilyen gumi, amit meg kell igazítanom. Aha. Ez hogy fog ott fönnmaradni? Hát az van, hogy itt van egy ilyen feszítő. Itt egy kicsit megnyitom, és látom, hogy szépen folyik lefelé. Úgyhogy ezt így hagyom, mert működik a dolog. Hát tessék, kész is van. Mennyivel másabb. Hát úgy döntöttem, hogy ezt leszedem. Nem azért, mert nem jó, vagy nem tudom, de talán jobb nélkül. Hát ha nem jó, akkor majd visszarakom. És ezt is le fogom szedni. Bár nagyon hasznosnak bizonyult táskát hozzákötözni, hátizsákot oda kötni, meg ilyenek. De így mindennapokban nem kezd. Tudja, hogy megtartom. Hogyha elmegyek valahova majd túrázni, vagy ilyesmi, akkor felrakom. De hát nem tudom. Valamit így dolgoznék vele. Ennél könnyebb munka még nem volt az idén.
Hát lejött, így néz ki nélküle, és itt hát sajnos ezt itt megette a rozsda, ezt tetsz a kromozást. Megpuszoltam VD40-nel, meg ilyen fém dörzsi szivacsal, sokkal csúnyább volt. Most ez így néz ki, hát ezt majd pótolnom kell itt, vagy valamit csinálnom kell vele. Megtisztítottam a telószárakat is, és teljesen jól néz ki. Úgyhogy így állunk pillanatnyilag, így néz ki. Még az van ott. Ezt két csavar fogja, mármint oldalanként, úgyhogy már jön is lefelé. Na hát így néz ki a fejidom meg a hátsó vas nélkül. Kicsit tisztább, szerintem jobban néz ki. Szerintem sokkal jobb így enélkül. Ott az eleje is tisztább, meg a hátulja is sokkal ilyen slankabb, vagy nem is tudom, hogy mondjam, állat. Jó ez a motor egyébként, jó. Már most megszerettem. Azt mondta az eladó, hogy odaégett az ilyen műanyag motoros gatyája. Látszik is a mintázat, hogy az odaégett. Én ezeket megpróbálom egy kicsit megtisztítani, hát ha sikerül. És szerintem ezzel sok mindent már lehet tenni. Ez már ilyen fényes sose lesz, de hát egy kicsit jobbá lehet tenni. Úgyhogy VD40. Gondolom lesz majd szaga, hogyha megmelegszik. És ez. Semmi. Esélytelen. Oké, hát itt van az első indexeknek a vezetéke, és barom így elvágta, de hál' Isten hozzá tudok kötni, hogy ki kell találnom, hogy hova kerüljön az index, hova fogom szerelni, mert még nem tudom. Ide? Nem tudom, kitalálom. Tehát nem tudom, hogy ez itt jó helyen lesz-e. Még azt se tudom, hogy ezek az indexek véglegesek-e, de végül is ez így felfogadható. Ugye ennek a menete nem ér végig ezen a csövön, szóval hát így. Hát nem tudom, meglátjuk, be kell kötnöm a vezetéket. Na, mivel ezek az indexek maguktól villognak, ugye benne van a villogtató magában az indexben, ezért az index relét meg kell patkolni. Erre nincs szükség többé, folyamatos áram kell neki, nem kell megszaggatni. Azt mondja, hogy 21 watt szor 2, ez az index relé, vagy villogó automata magyarul. Lehúztam, és én csináltam így ilyen patkolókábelt, de nem jó méretűt csináltam. Úgyhogy ezen dolgoznom kell, egy pillanat és jövök.
Na hát ennyi belement. Ez majd ki kell találnom valami véglegeset, de ideiglenesen ez is jó. Úgyhogy ki van iktatva a villogó automata. Be van kötve a 4 index. És már működnie is kell. Méghozzá villogva. Ja, nézzük csak. Működik, de valami gáz van. Ez lett volna a bal. Ez meg a jobb. Tehát mind a bal, mind a jobb. Mindkét oldalt villogtat. Én megnéztem a kapcsolási rajzot, ezen semmi bonyodalom nincs, vagy nem kéne, hogy legyen. Úgyhogy valami gáz van valahol. Vagy valami toldás. Ja, hát meg kell néznem a vezetékeket. Szétszedem a kapcsolót. Most az van, hogy én itt nem látok semmi elváltozást, de a multiméter meg kint van a garázsban. Hoppá! Ez lett volna tompított távolsági kapcsoló, akkor ezért nincs rá film. Jó, értem. Akkor mégiscsak látok elváltozást. Ez hihetetlen. Jó, hát kell egy ilyen kapcsoló. Nem kell ide multiméter. Van egy 10 centis vezeték. Akkor ez bőven elég. Egyszerűen, jó, most egy kézzel. Csak összezárom. A szürke volt a jobbos. A zöld a bal. Jól emlékszem. Igen. Tehát akkor is, hogyha közvetlenül összezárom a két vezetéket, akkor is mindkettő oldal villog. Ezt nem hiszem el. De miért? Valahol valószínűleg meg van sérülve a vezeték. És össze van zárva a jobbos meg a bal. Lehet, hogy valami barom csinált rá ilyen amerikai helyzetjelző lámpát, és ez valami idióta összezárta a jobbot meg a balt itt ebbe a vezetékbe, vagy valahol ki kell derítenem. Jó, eddig semmi. Itt van valami, de ez a test, a fekete-sárga ez a test. És itt van valami összekötés, ez a duda, meg itt ez a kuplungnak a kapcsolója. Megyek tovább. Na most idáig lejöttem, így, és a szigetelés alatt itt találtam egy toldást, ami egész szépen van megoldva, de az van, hogy itt változnak a színek. És szerintem innentől kezdődik valami gubanc, de hogy mélyebbre le tudjak hatolni, le kéne vennem a tankot. De ehhez most nincs kedvem. Mindjárt esteledik, és nincs kedvem most levenni a tankot. Pedig tovább kéne mennem. Na jó. Legyen. Itt van a csatlakozó, a másik vége, ami a kapcsolóból lejön annak a vezetéknek. És itt látszik, itt van ez a toldás, úgy látszik, hogy valószínűleg megtört a vezeték, akkor szoktak egy ilyen darabot így kiiktatni belőle, vagy kicserélni. És most ezt meg kell néznem. Kell a multiméter. Bassz, nem igaz. Nyilván mindenkinek az első ötlete, hogy valaki valamit elbaszott. De nézzük csak, ez a zöld. És megy a zöldbe. Ez eddig jó. A szürke. Megy a szürke. Igazából én már átnéztem. Most ezzel nem húzom az időtöket, eltéztem, mindegyik a saját színébe megy. Úgyhogy itt nem látok gondot, de azért jó lenne az a multiméter. Csak ki kell mennem, be kell hoznom. A dolog nagyon egyszerű, ugyanis le van húzva a csatlakozó. Tehát ez most teljesen szabadon van, és hogyha a zöld és a szürke között én kapcsolatot tudok mérni, akkor megvan a hiba. Ugye mondjuk a kapcsoló. Más nem lehet, mert a vezetékek jók.
nem látszott semmi, úgyhogy csak elmondom, nem tudom fölvenni, úgyhogy mérem is egy kézzel. Tehát a középső az ugye a közös, tehát itt jön be a pozitív, és attól függ, hogy jobbra vagy balra kapcsolom, összeköti ugye ezt ezzel, vagy tehát a középsőt a ballal, vagy a középsőt a jobbal. Most a két szélső között, ugye a bal és a jobb pozitív között semmilyen kapcsolódást nem találtam, semmilyen állásba nem vezet át a jobbos a balba. Úgyhogy hiba nem itt van, hanem várjunk csak. Nézzük csak, itt van a kapcsolási rajz, ez teljesen világos, ugye itt van első-hátsó, jobb-bal, és úgy ahogy volt is igaziból a green, ugye ez a mi az kettes, az a jobbos, a gray meg a balos, igen. A kettes. Ja, rosszat nézek. Ugye itt ez a csavar csatlakozó, az index meg a kábelkígyó között, ezt kell nézni, tehát a gray a jobbos, és ez a black yellow, ez a negatív, és a balosnál meg zöld, ugye green. Jó, és akkor néztem én, hogy hol lehet az, ahol összekötődik a zöld és a szürke, mert ugye ez a gond, és a kapcsolóban nem, ugye, mint most az előbb kimértük, viszont a visszajelző lámpa, az pont a kettőt köti össze. És most nem megyek bele egy számolásba meg, hogy hogyan, de ugye a ledes égőnek más az ellenállása, most nem számolok itt feszültségosztót, meg ellenállásokat, meg ilyesmi, de könnyen lehet, hogy olyan keveset vesz fel, hogy a másik oldal, tehát ugye kapcsolok egy balost, és a jobbos ezen az égőn keresztül kap tápfeszültséget. Ebben az esetben, hogyha ezt az égőt én kiveszem, akkor ez az összeköttetés megszakad, és jól kell, hogy működjön, tehát külön kell, hogy villogjon a jobbos meg a balos. Ha kiveszem az égőt, és ugyanúgy minden négy villog, akkor valahol a kábelben van a gond, a kapcsoló, egész a csatlakozóig, mert az jó, és az indexek között valahol, tehát akkor tovább kell keresnem. Tehát a következő, hogy kiveszem a visszajelző lámpát. És megnézzük, hogy mi lesz. Melyik lehet az? A zöld ugye az üresnek a visszajelzője, a kék a távolsági fény, ami ugye még foglalkozást igényel. A két piros lehet ugye az egyik az olajnyomás, másik a töltés, akkor ez a sárga lesz az indexé, és valóban a zöld és a szürke vezeték jön ide. Le kell, hogy tegyem a telót. Megint egykezes meló, de nem lehet egy kézzel. Komolyan ilyet még nem láttam, úgy kell visszahúzni, mint egy fitymát. Az égő jó. A fityma foglalatból kijött az égő, úgyhogy most jó kell, hogy legyen az index. Nézzük. És akkor ki kell találnom valamit ide. Ha valakinek van valami ötlete, akkor várom. Gyújtás. Index egyik oldal. Ja, a csatlakozó. Csatlakozó bedugva, tehát nézzük csak. Bal, és működik. Jobb, és működik. Ez hihetetlen. Kitaláltam. Jó, hát ez a dolog meg van oldva, úgyhogy léphetek tovább. Jó, hát ez is megvan, olyan lett, amilyen lett, ebből a kapcsolóból úgyis újat kell vennem ugye a hiányzó fényváltó kapcsoló miatt. Úgyhogy ezt most visszarakom, és ezzel ez meg is van. Ott egy csinuk. Még a sebességmérő az nem működött, úgyhogy ha már itt vagyok, szerintem tök fölösleges, amit csinálok, de kicsit megkenem. De szerintem
valami alul vagy el van szakadva a spirál, vagy alul valami, mert meg tudom tekerni kézzel. Most nem. Az előbb meg tudtam. Lehet, hogy kihúzom, nem tudom. Mindegy, ezzel most nem foglalkozom. Legalább megtudtam, hogy miért nincs fényszóróm. Ez a kapcsoló, ez kakuk. És kell bele olaj, mert sajnos azt csinálja, hogy hidegen, hogyha beteszem sebességbe, elkezd kúszni a motor. Tehát nem emel ki a kuplung jól, de ahogy bemelegszik, egyből jó. Úgyhogy szerintem nem olyan olaj van benne, ami motorhoz való, mert ugye itt a kuplung is olajba fut. Úgyhogy egy láncvédő kéne majd még, de így egyenlőre ennyi a következő lépés, hogy kap egy olajat. Ennyi egyenlőre, amit csináltam vele. Hát ennyi volt a dolog mára, még fölteszem az ülést, meg összerakom, és ezzel meg vagyok. Van indexem, van tükröm, működik a kuplung egy kézzel, úgyhogy végül is használható a moci. Figyelnem kell, hogy az indexet kint ne hagyjam, mert ugye visszajelző lámpa nincsen. Ezt majd meg kell oldanom, szerintem fogok venni egy szett rendes ízós indexet, mert igazából ez volt a legolcsóbb, csak vettem egy szettet, hogy legyen valami rajta, amíg ezzel foglalkozni tudok. Ennyi volt a lényeg, úgyhogy sziasztok, találkozunk legközelebb.